Ceramics Hungary 2004-ben alakult, és kezdetben kínai burkolólapokkal kereskedett. Később egyre több világítópanelt is forgalmaztak, főleg a szállodai fejlesztések jelentették a húzóerőt. A forgalmazott termékeik felkerültek a nagy barkácsáruházak polcaira is, de aztán jött a válság. 2011-ben az EU hozott egy olyan határozatot, ami szerint a kínai burkolatokra egy majdnem 70%-os antidömping vámot szabott ki. Úgyhogy az építőipar 2011-ben már nem annyira dübörgött. A 70%-os antidömping vámmal, tehát büntetővámmal már a termékek azok eladhatatlanok lettek, és egyébként ezekre még itt van egy pár darab belőle, ezekre a termékekre vonatkozott, mert abban az időben mi nagyon sok ilyen autószalomba, plázákba szállítottunk több ezer négyzetméteres mennyiségben burkolatokat. Viszont 2011-ben már az árbevételnek kb. Egyharmadát a világítástechnika tette ki, és akkor döntöttünk úgy, mert akkor még ketten voltunk egy társammal, aki egyébként azóta már távozott a cégből, hogy a világítástechnika mellett maradnánk, arra helyezni nagyobb hangsúlyt, és átmennénk egy kicsit a gyártásba. És, hát mennyire volt könnyű meghozni egy ilyen döntést, mert azért ezek sohasem egyik napról a másik. Nem úgy van, az ember föl kell, és azt mondja, hogy akkor szakítok, vagy nem szakítok, de mondjuk eltávolodom attól, amit eddig csináltam, és akkor sokkal inkább egy olyan területre helyezem a hangsúlyt, aminek nem tudom, hogy mi lesz a végkifejlete. Bíztunk a világítás technikában, bíztunk ebben a történetben, és a gyártást azt azért kezdtük el, mert próbáltuk kizárni azt, hogy megint egy olyan helyzetbe kerülünk, hogy mivel külföldről importálunk terméket, akkor egy rajtunk kívülálló okból kifolyólag akkor kihúznak alólunk egy teljes piacot, amit egyébként addig elég jól sikerült felépítenünk. Még mielőtt azt hiszik a kedves nézők, hogy a drámai hatás kedvéért borul füstbe a műhely, eláruljuk, hogy csak egy falemezre gravíroznak éppen lézerrel. Ez egy lézervágógép, ezzel végül is az egyedi lámpáknak a műanyag alkatrészeit 10 gyártjuk. éves a Pannonia MGTS Herceghalom 2017. Hát vannak partnereink, akiknek ilyen bérmunkát végzünk, mert ez a gép ez műanyag, és fal vagy rétegelt lemeznek a lézer vágására, gravírozására alkalmas. Ha tehát nem bérmunkában borítja füstbe a műhelyt a gép, akkor a Ceramics Hungary fő tevékenységének számító ledes lámpák gyártásában vesz részt. Ami meglepett minket az, hogy a drága gépek mellett mennyi kézi munkát igényel a lámpagyártás. Ez a legegyszerűbb része, mert ugye ez egy ilyen táblában érkezik, de ezt fel kell szerelni ezekre a LED sorokra. Megpróbálhatom én esetleg? Jó, csak mire kell vigyáznom? Ne vágd le az ujjadat. Aha. Erre? És csak tudod erre lecsigolni. És engedd el, szerintem engedd el. Magától vissza. Se hiszem. És akkor leveszem, így elhúzom, aha, és újra kezdem. Ez nagyon menő. Sosem csináltam ilyet, de már megérte ezért ide jönni. Nyomni kell, ugye? Hát jól be van állítva, akkor nincsen vele probléma. Szerencsére nekem kellett beállítanom. Nagyon jó. Hogyan tudjátok kiváltani a kézi munkát? Tehát hogyan lehet azért azt, hogy ez ne... Mert azért ez nagyon idő, meg hát kvázi energiaigényes munka, nem? Hát igen, de ez is egy kicsit úgymond szinte félautomata, mert nem kell végig tolni, csak nyomod a pedált, és úgy magától húzza. Mert hát ennyi, tehát ennek ez a technológiája, illetve még volna egy másik gép, de az ugyanennyi munkaerőt igényelne. Az nem ilyen görgős rendszerrel, hanem egy ilyen késsel vágna, de annak meg limitálva van ugye a kés hossza, és azért mi gyártunk ennél hosszabb LED sorokat is. Ebben vagyunk egyébként szerintem így Magyarországon viszonylag egyedülállóak, hogy a beültető gépek közül nekünk van olyan, amivel 1,20 méter hosszú panelt tudunk beültetni. A többi cég, ők inkább bonyolultabb alkatrészeket, meg bonyolultabb beültető géppel rendelkeznek, de azok... Nem vágtad az elejét, igen. De azok csak... Itt se vagyok. De ők csak kisebb méretű, tehát ilyen 40 vagy 50 cm-es
paneleket tudnak készíteni. Hát nekünk azért a leghosszabb itt van. van. Nem rontottam el. Akkor jó, megnyugodtam. Mondjuk ez pont egy ilyen sérült. De azért mi a beültetést ezt egy ilyen 1.20-as méretben tudjuk csinálni, és ez tényleg azt mondom, hogy ebben így Magyarországon szerintem kb. Egyedülállóak vagyunk. Tehát akkor minden adott ahhoz, hogy fejlődjetek. Tehát ez azért jó hallani, igen. Mert nyilván rengeteg munka van benne, meg hát ezt így innen könnyű ezt mondani, de hogy így valaki magyarázza el, hogy miért nem vágja le az elejét. Mit rontok el? Nem középen nyomod be. Aha. Na, ez csak megfordítsuk vele. Igen. Inkább bízzuk a szakemberre. Mondjuk ezek a hajlítgatások, meg az így letörés, az nagyon nem tesz jót nekem. Az általam termelt selejt egy valamire mégiscsak jó volt. Megtudtam, hogy Tóth Tamás az igényességben, pontosságban látja az egyik versenyelőnyünket Kínához képest. Talán mi ilyenekben tudunk nagyon különbek lenni a kínaiaktól, és egyrészt azért is hozták ide az összeszerelést, meg a gyártást, hogy csak az, hogy névben legyen Európai Uniós vagy magyar terméke, hanem hogy pont az ilyen apróságokra is odafigyelünk, hogyha hogy nem teljesen tökéletes, akkor azt mondta, nem tesszük vissza, és nem adjuk el úgy, hogy ez egy teljesen tökéletes termék, hanem akkor azt kivesszük, leellenőrizzük, aztán megnézzük, lehet, hogy fel tudjuk használni valami másra, de mondjuk abban, amit eredeti célra szánunk, azt semmiképpen sem adjuk el, ez nem kerülhet bele a tökéletes termékek közé. És hogy készül a tökéletes LED lámpa? Ha megvannak hozzá a megfelelő gépek és a szakértelem, akkor nagyon egyszerűen. Tóth Tamás röviden el is magyarázta nekünk. A nyomtatónál rákerül a forrasztópaszta, a nyomtatott áramkörre. Itt a nyomtatott áramkörre már rajta van a forrasztópaszta, a forrasztópasztára rákerülnek az alkatrészek, utána ez átkerül ebbe a reflow kemencének hívják, ennek megvan egy ilyen karakterisztikája, mennyire fűti fel, tehát a végén mennyire hűti vissza a nyomtatott áramkört, és amikor a másik oldalt kijön belőle, akkor már kész a termék, tehát akkor már ez igazából egy komplett LED modul, vagy akár egy lámpa, és ez már világít, hogyha áramot adunk neki. A belseje valóban világítana, de előbb össze kell szerelni, fel kell öltöztetni a lámpákat. És akkor itt folyik az összeszerelés része. Hát ez kézi munka, alkatrészekből szereljük össze. Lehet máshogy megúszni, tehát ezt nem lehet gépesíteni? Ezt nem, igazából most nekünk így ez a legnagyobb volumenű termelés tekintetében ez a tevékenységünk. Mindezt egy törökországi partner megrendelésére gyártják itt Martonvásáron. Onnan kapják az összes alkatrészt, és a magyar kezek által válik Európai Uniós termékké a LED lámpa. Világítás technikai vonalon most jelen pillanatban bérmunkát végzünk ennek a török partnernek. Ezt szeretnénk majd saját márkát kialakítani, vagy újabb ilyen partnereket találni. Igazából már ez el is indult ez a folyamat, tehát már van is rá igény, tehát most már tényleg elég megrendelés közeli állapotban, sőt már ilyen előrendelés vagy megrendelés állapotában van, ami még egy kicsit egy-két finomításon múlik, de ezek mind ilyen hosszabb távú megállapodások, ezek ilyen szlovén vagy horvát partnerekkel. És akkor a környékbeli országok, tehát... Hát elsősorban igen, elsősorban a környékbeli országok. Bár most pont egy ilyen megbeszélés alkalmával volt olyan horvát partner, aki nem feltétlenül Horvátországban szeretné értékesíteni dolgokat, hanem Afrikában vagy a Közel-Keleten. Ezt érdemes tudni, hogy kicsit úgy alakul a világ, hogy a kínai termékeket azt sok helyen már nem annyira szeretik, vagy nem annyira kedvelik, és csak az, hogy maga az Európai Uniós a terméke, az már egy nagy hozzáadott értéket jelent. Ezért próbálunk részt venni különböző kiállításokon, itt a kereskedőház segítségével, illetve hát most a 2018-as évben szintén nyertünk egy támogatást a Light and Building Show Frankfurtba. Hát azt gondolom talán a legnagyobb ilyen világítás technikai kiállítás, és ott szeretnénk így önálló standal részt venni. A Ceramics Hungary irodájában tehát, ahol az üzemlátogatás végén jártunk, már a jövőt tervezgetik. Emellett terveznek világítást csarnokokba, irodákba is. A tervezés az nem papíron történik, hát mi leginkább a Dialuxhoz igazodunk. Szerintem Magyarországon ezt, úgy általában világszinten ezt használják, így ezt a szoftvert használják a legtöbben. Ez arra alkalmas, hogy le lehet modellezni egy adott
helységnek, szobának, akár kisebb-nagyobb épületnek is a megvilágítását. Lehet forgatni jobbra-balra 3D-ben. Igen, tehát például, ahogy most itt az egy képzeletbeli, vagy egy valós szobának a belseje, hogy bele lehet helyezni mindenféle tárgyakat, és akkor mondjuk például, hogyha valaki szeretne egy ilyen, ez nagyon gyakori egyébként, tehát valaki szeretne mondjuk kitalálni, hogy milyen, meg hány darab lámpára volna szüksége, akkor hát a mi lámpáink azok rendelkeznek ilyen adatfájjal, ezt itt a Candon bemérettük, ott végeznek ilyen vizsgálatokat, és akkor ilyen EULUM adatfájnak hívják ezt. Ezeket az adatfájlokat azt be lehet illeszteni ebbe a szoftverbe, és akkor meg tudjuk nézni, hogy mekkora lesz a megvilágítás, hogy fog kinézni maga a helység. És vannak szabályok, amiknek meg kell felelni. Tehát egy ilyen műhelyben megvan az, hogy ilyen munkapult magasságban milyennek kell lenni a megvilágításnak, mekkora kell lenni a megvilágítás mértékének, és akkor azt előtte, mielőtt még felszerelnék a lámpákat, akkor azt meg kell tervezni. A magunk részéről mindehez csak annyit tehetünk hozzá, hogy a kis híján füstbe ment kezdet után világos jövőt kívánunk a Ceramics Hungary Kft-nek.